Sziasztok! Szomolyan Szabolcs vagyok, és ez itt az ALS Ice Bucket Challenge. A kihívást szeretném megköszönni Szalai Orgosznak. Mielőtt nyakammal zúdítanék egy vödör jeges vizet, szeretnék egy kicsit a kihívás eredetéről beszélni. Ugye az ALS ez egy rákos megbetegedés, és ennek van egy alapítványa Amerikában, amely kihívta a különböző sztárokat, hogy vagy adakozzanak az alapítvány számára, vagy pedig öntsenek a nyakukba egy vödör jeges vizet. A sztárok persze vették a lapot, adakoztak az alapítványnak, de mindemellett úgy érezték, hogy vicces lenne, hogyha nyakon öntenék magukat egy vödör jeges vízzel. Így végül is megszületett a kihívás végső formája, melynek lényege nem csak az, hogy jót szórakozunk egymáson, ahogy a nyakunkba zúdul a víz, hanem az is, hogy adakozzunk valamely jótékony célra. Magyarországon Hujber Ferenc indította el ezt az egész mozgalmat, viszont mi nem az ALS alapítványnak adakozunk, hanem a Magyar Bátortábornak, ami a rákos gyerekekkel foglalkozik. Így én is nekik szeretnék felajánlani 2500 forintot. Mindemellett szeretnék mindenkit megkérni arra, hogy csak akkor fogadjon el egy ilyen kihívást, amennyiben hajlandó adakozni is, hiszen igazából ez lenne az egésznek a lényege. Úgyhogy nincs más hátra, mint előre, jöjjön a víz. Szóval miatt elfelejtem, az én kihívottjaim Molnár Nóri, Munkácsi Eszter és Palotás Bence. Hát akkor jöjjön a víz. Ne felejtsetek el felajánlást tenni.